Sziasztok! Én Marian vagyok, és most készítsük el közösen a sárga barack lekvárt. Ez a csatorna azért jött létre, hogy megmutassam, hogy hogyan tudtok könnyedén, adalékanyagok, tartósítószerek nélkül sütni, főzni, és a lehető legkönnyebben eltenni azokat a dolgokat, azokat a gyümölcsöket, zöldségeket, ami ilyenkor ugye szezonban van, tele van vitaminnal, és ez térre aranyat ér, és tényleg sokkal többet ér ez, amit te teszel el, mint amit a boltban meg tudsz venni. A sárga barackokat én így beszoktam áztatni vízbe, ez nagyon szép ez a sárga barack, tényleg csak félbevágom, kimagozom, és egy tálba teszem, közben átnézed, hogy ne legyen benne. Én a jégverést kiszoktam vágni, a rossz gyümölcsöket azt tedd félre, csak hibátlan gyümölcsökkel dolgozz. Ezt a módszert már ismeritek, amit anyukámtól tanultam egy edénybe, egy ilyen vastagfalú edénybe szeretem én feltenni, és ecettel látjátok, hogy itten forgatom körbe, jól át kell forgatni, hogy ne legyen olyan rész az edényen, ahol nincs ecet, tehát mindenhova kerüljön az edény aljára ecet, és amikor ez megtörtént, itt látjátok is, hogy szépen ott van az ecet az edény alján, akkor a megmosott, lecsepegtetett gyümölcsöt kézzel szépen eligazítva elkezdjük pakolni az edénybe. Én nem kavargatom a lekvárt, én így tanultam anyukámtól, és ez a módszer nekem gyerekek mellett nagyon kényelmes, akár ez mellett ugye a lekvárt ugye elkészíted, felteszed, és mivel nem kell kavargatni, mellette simán meg tudsz csinálni egy befőtt elrakást, és vagy bármi mást, ami ugye a dolgod, és számomra így sokkal könnyebb a lekvárfőzés. Szépen ugyanígy beletesszük a felezett barackokat. Én nem szoktam pucolni, én úgy vagyok vele, hogy a héjában van a vitamin. Én így szeretem a sárga barackot főzni. Nagyon finom, savanykás ízvilág. A cukor mennyiséget rátok bízom. Én nem szoktam mérni, én mindig ebbe az edénykébe teszem fel a lekvárt főzni, és mindig cukorral zárom a tetejét, és én ehhez mindig 2 kg cukrot szoktam beletenni, de itt is fogom majd mutatni, látni fogjátok, hogy fogom zárni a cukorral, és az mindig elég is szokott lenni az édességre. De ha úgy gondolod, hogy neked édesebben szeretnéd, vagy édesebben szeretitek, akkor, amikor már ugye belekavarunk a lekvárba, az utolsó időszakba, tehetsz még bele cukrot, de akkor még várjál egy jó fél órát, 40 percet, hogy a cukor jól elolvadjon benne, akkor egy picit még azért főzzed vele, de mondom én nekem a 2 kg cukor ehhez az edényhez általában mindig jó szokott lenni, és általában, amikor így bezárom ezzel a cukorzárással, mindig az a cukormennyiség az jó szokott lenni. Itt, amikor a barackokat így közben mosom, felezem, és picit, amikor itt lecsöpögött, akkor teszem át ugye a tálba. Ugye ennek a lekvárfőzésnek az a lényege, hogy az ecettel egy bevonatot hozunk létre ugye az edény alján, ugye ez segít abban, hogy ne tapadjon le, ne égjen le a gyümölcs, és ugye mutattam is, nézzétek meg, a megy lekvárt is, ahogy főztem, gyönyörűen kijött minden, és semmi leragadás nem volt benne. Itt ez ugyanúgy nézett ki, csak ezt én elfelejtettem már utána nektek felvenni, de ugyanilyen gyönyörű volt az edénynek az alja, amikor a lekvárokat kiszedtem üvegbe. És ugye ennek a lekvárfőzésnek az a lényege, hogy ugye ecettel ugye megvan az a bevonat, szépen ráteszitek a gyümölcsöket kézzel,
hogy ne az legyen, hogy átborítod a tálból, és esetleg a mosás után, ami ott a pici víz még marad, az nem kell, hogy ide belekerüljön. Én ezért is szoktam mondani, hogy kézzel még egy picit le tudod csepegtetni, és szépen eligazítva tedd át a gyümölcsöket az edénybe. Nem kell utána már mozgatni, nem kell rázogatni, nem kell úgy igazítani. Kezeddel egy picikét igazítod, hogy minél több ugye beleférjen, nem kell lenyomni, ami úgy kényelmesen belefér, és utána cukorra zárjuk. És ezt több órán keresztül ott tudjátok hagyni, nem kell kavargatni. Amint te belenyúlsz és igazítod, vagy megrázod, onnantól kezdve vége van ennek a folyamatnak, és már kavargatnod kell, tehát ennek pont ez a lényege, hogy ne nyújj bele, ne csinálj vele semmit, csak szemmel figyeld, és amikor már úgy látod, hogy lecsökkent a felére az a lekvárod, akkor szerintem már az az állapot, amikor már jó szokott lenni, akkor nyugodtan már belenyúlhatsz fakanállal, de onnantól kezdve már ne hagyd ott a tűzhelyen, mert akkor már figyelni kell, kavargatni kell. Én nátriumbenzoáttal szeretek tartósítani, és takaró alatt én így tanultam, én ebben hiszek, és ez be is vált, több évig eláll nekem a kamrába bármit, amit eltettem eddig. Lehet lekvár, vagy akár befőtt. És amikor így szépen áttettétek, akkor ugye itt mindjárt mutatom, hogy hogyan szórjátok rá a kristálycukrot. Én az edény szélétől szoktam indulni, és ott is látjátok, hogy szépen, amennyire tudom, a cukorral zárom be a gyümölcsöket. Nem baj, hogyha maradnak ki részek, és már beletetted azt a mennyiséget, amit úgy gondolod, hogy neked édességre elég. Én szeretem, hogyha megmarad a gyümölcs íze, és ez a savanykás ízvilág, és én azért is mondtam, hogy nekem a 2 kg cukor mindig elég szokott lenni ehhez a mennyiséghez, és akkor így, amikor rátettük, itt jön a második kiló cukor, ugye megint így az edény szélétől kezdem, közepe fele, maradnak kint kicsi barackrészek, nem tudjuk úgy teljesen bezárni, mint a megynél, mert ugye azért nem úgy állnak benne, és persze közéjük is sokkal több cukor, a gyümölcsök közé sokkal több cukor megy be, de ha így, ez amit itt láttok, így bezárjátok, ez tökéletes lesz. Itt már fent van a gázon, takarékon, ugye nekem ez a 3-ason van ilyenkor a tűzhelyem, és majd látni fogjátok, hogy milyen az, amikor így kell, hogy így fúrjon, nem szabad jobban, de ennyire mocorogjon azért a lekvár, picit igazíthatod, hogy azért mindenhol a lehetőséghez képest kis mocorgás legyen, így ez a tökéletes állapot, mert így látjátok, hogy a széle is picit mocorog, a közepe is mocorog, és nem kell belekeverni a cukrot, ne nyúljatok bele, addig várjatok, addig hagyjátok itt, amíg lecsökken nektek arra a mennyiségre, amit úgy gondoltok, hogy már nektek jó. Én most ezt megint palacsintába készítettem, vagy akár kenyérre a gyerekeknek, tehát nem akartam nagyon sűrűre, és a próbát azt úgy csináljátok, hogy hideg tányérra kitesztek egy picit, és ha nem nagyon folyik a lekvár, akkor már jó. Én a barackot úgy szeretem, hogy bele szoktam turmixolni, és ilyen nagyon jó krémes állagúra szeretem, tehát én itt nem szeretem gyümölcsdarabosra hagyni, ezt mindenki maga dönti el, hogy hogyan szereti, hogyan főzi. Itt még egy picit látjátok, hogy én még vártam, egy kicsit, hogy sűrűsödjön, de ilyenkor már nem lehet ott hagyni, kavargatni kell, és a kiszedés előtti pár percben teszem hozzá egy pici nátriumbenzoátot, azt még egy picit várok utána, hogy egyet forjon a lekvár, egyet bugyogjon, és már mehet is a kiszedés. Látjátok, hogy milyen csodálatos színe van, nagyon finom az íze is, és tényleg ez is az egyik kedvenc lekvárunk. Itt lemaradt a videón, de tegyétek bele a nátriumbenzoátot ugyanúgy, mint ahogy a megybefőttben, vagy a megy lekvárban is látjátok fent a videón, nézzétek meg, itt sajnos ez lemaradt a felvételről.
nagyon picit beleszórtok a lekvárba, elkeveritek, és egyet for, és utána kezditek el kiszedni. A kiszedés menete ugyanaz, tepsibe tesztek vizet, bele a kifőzött, kifertőtlenített üvegek, mosogatógépbe, ha beteszitek, teljesen jó, tökéletes, utána konyharuhára csöpögtessétek le az üvegeket, nézzétek meg, a tetők ne legyenek rozsdásak, hibásak, és jól zárjanak. Amennyiben átfordul, akkor tegyél rá másik tetőt, mert az nem jó, minél szorosabban zárjátok az üveget, és az lesz a tökéletes zárás. Mindegyik üveg aljába tegyetek egy kicsit, amikor már átmelegedett az üvegetek, akkor mehettek tovább, és szépen töltögessétek meg az üvegeket. A tetejére itt ugyanúgy teszünk egy késhegynyi nátriumbenzoátot, én ebben hiszek, én mindig így szoktam eltenni, és itt is látjátok, hogy milyen gyönyörű színe megmaradt, ugye a lekvárunknak az íze is fantasztikus. Nekem ez a szilikon törcsére ez nagyon-nagyon sokat segít abban, hogy nagyon könnyű ezzel ugye az üvegeket tölteni. Amikor szeditek, azért keverjetek rajta néha, hogy nehogy leragadjon, és tényleg rendesen tudjátok szedni a sűrűjével együtt a lekvárt, és itt látjátok, hogy most már telnek az üvegek, és tényleg ez a lekvárfőzés, ez így számomra könnyen beiktatható az egyéb tennivalók mellett is. Tényleg fantasztikusan szép színe van. És utána a dunszban, a takaró alatt én szoktam hagyni egy 2-3 napot is. Ilyenkor azért melegben nehezebben hűl ki, de ez nem probléma. Nyugodtan hagyjátok egy 3-4 napig is ott, szépen kihűl, és utána nyugodtan tehetitek fel a polcra. Én nekem ilyenkor, ha meleg kamrában van, de ez semmit nem változtat, és gyönyörűen el fog állni nekem térre, tehát nem kell sötét hely, nem kell hűvös helyre tenni, nyugodtan feltehetitek a polcra, és semmi baja nem lesz, ha ezzel a módszerrel csináljátok a lekvárt és a befőtteket, ahogy én nekem itt a csatornán látjátok, akkor nyugodt lehetsz benne, hogy tökéletes lesz, és el fog állni neked több évig. Ugye kihűlés után még fog sűrűsödni a lekvárunk, de én nekem ez a sűrűség volt az, ami most kellett, és én nem szerettem volna tovább főzni, hogy megmaradjon a gyönyörű színe is. Itt ráteszem a kis csipetnyi nátriumbenzoátot, és utána zárom az üvegeket, vigyázz vele, nagyon forró az üveg, én konyharuhára szoktam tenni, jól meghúzom a tetejét, és konyharuhával együtt viszem a takaró alá a dunszba, mert tényleg forró minden, és nagyon könnyen meg tudod égetni magad, hogyha nem figyelsz oda. Itt mutatom a dunszot, itt látjátok, hogy gyűlnek a barackslekvárok. Örülök, hogy itt voltál. Kövess be, ha még nem tetted meg, és írd meg nekem, hogy legközelebb mit készítsünk el együtt közösen.